Akik a hazai retro fórumokat figyelemmel kísérik, az idei év során biztosan találkozhattak Nagy Attila nevével. Igazándiból külföldi csatornákon sem megkerülhető a neve, ugyanis amint egy lelkes gyűjtő a ritkaságnak számító Commodore 1581-es Drive után érdeklődik, rendre megemlítik az ő általa készített replikát. De ki is ő valójában, és mi visz rá valakit arra, hogy ilyen fába vágja a fejszéjét? Reméljük, a következő percekben erre is választ kapunk. Szia Attila! Nagyon örülök, hogy elfogadtad a megkeresésünket. Bemutatkoznál pár szóban? Hát szia Balázs, sziasztok, üdvözöllek téged, illetve üdvözlöm a kedves nézőket is. Nevemet már elmondtad, de azért elmondom még egyszer, ugye Nagy Attilának hívnak. Közel fél száz esztendeje születtem itt Borsod megyében, és több kevesebb megszakítással azóta itt is élek. Végzettségemet tekintve én egy mérnök informatikus mérnök tanár vagyok. Jelenleg ahogy egy helyi középiskolában dolgozom, mint informatikus, illetve informatika tanár. Szabadidőmben szinte gyerekkorom óta is nagyon sokat foglalkoztam műszaki jellegű dolgokkal, és itt nem csak a használatról van szó, hanem ezeknek az eszközöknek az esetleges javítása is. Az egész életemet tulajdonképpen kitöltötte ez a fajta tevékenység. És itt nem csak az elektronikai dolgokra gondolok, hanem egyéb gépészeti dolgokra is, hiszen emellett az informatikai végzettségem mellett még van egy gépjárműtechnikai szerelő végzettségem is, illetve számítógép szerelő és karbantartó műszerész végzettséggel is rendelkezem, tehát elég széles a látóköröm a műszaki területeken. Te vagy az AT Vlog YouTube csatorna tulajdonosa. Mesélnél nekünk erről egy kicsit? Honnan jött az ötlet, ki a célközönséged, és egyáltalán milyen célod van ezzel a csatornával? Nos igen, a YouTube csatorna egy érdekes történet. Igazából a kezdete ennek a csatornának azért egészen régre visszanyúlik, egészen 2008 környékére. Én akkoriban egy számítógépes szervizben dolgoztam, mint szervizvezető, és ott a szervizben készítettünk jó pár oktató videót, illetve ilyen bemutató videót, ahol a szerviz tevékenységeket próbáltuk bemutatni. Maga ez az egész videózás már ekkor megfogalmazódott bennem, hogy ez egy egész jó dolog, és utána az következő években készítettem is egy pár saját magam által végzett javításról ilyen kisebb videókat. De ekkor még nem volt a csatorna ebben a formában, ahogy most is látható, csupán fölraktam egy-két videót. Aztán a munkámmal kapcsolatban, ahogy bekövetkezett nálam az, hogy oktatnom kellett ugye a diákokat, fölmerült az az igény, hogy különböző oktató témájú videókat is kellene készítenem, és elkezdtem készíteni különböző programozásokkal kapcsolatban, illetve egyéb más adatbáziskezelés, illetve egyéb más témában különböző oktató videókat, és ezeket túlnyomó részt egyébként elsősorban akkor a saját diákjaimnak készítettem. Közben természetesen én a saját hobbimat folyamatosan űztem, és ugye az ember, hogyha elkezdi nézni a YouTube csatornát, sajnos még mai napig is, de jó pár évvel ezelőtt még inkább igaz volt ez, ha elkezd keresni például a retro számítógépes témákban videót a YouTube-on, akkor ugye azt tapasztalhatja, hogy magyar nyelvű csatornát nem nagyon fog találni. Külföldi nyelvű csatorna, angol nyelvű csatorna nagyon-nagyon sok van, magyar nyelven kevésbé található ilyen. És úgy gondoltam, hogy ha ennyire kevés ilyen jellegű videó van, akkor miért ne készítsünk egy csatornát, és azokat a tevékenységeket, amiket én végzem, miért is ne tegyük föl magára az internetre, illetve elérhetővé mások számára. Célközönséget igazából én nem kerestem, tehát nem végeztem ilyen kutatást, hogy kiknek is szeretném. Én úgy gondolom, hogy akit érdekel ez a téma, és legyen ez a legfiatalabbtól az egészen a nyugdíjas idős korosztályig, szerintem mindenki megtalálhatja az érdeklődési körének megfelelő témájú videót az én csatornámon is, illetve magán a YouTube-on. És szerencsére maga a nézőközönség is olyan, tehát nagyon sok visszajelzést kapok, és tényleg nagyon sok idősebb embertől, nagyon sok fiataltól kapok különböző
hozzászólásokat, illetve különböző kérdéseket nagyon-nagyon sokan megkerestek már szerencsére ezzel kapcsolatban. A csatornád elég változatos. Van itt a programozástól kezdve az oktatáson át, a 3D nyomtatásig mindenféle videó, de rendre kerülnek elő retro témájú építések és javítások is. Mitől ilyen meghatározó ez a számodra? Nos igen, a 8 bites számítógépek. Hát szerintem nem fogok túl nagy újdonságot elárulni. Szerintem ez nálam is, ez a 8 bites számítógépek iránti érdeklődés, ez egészen a gyerekkorra nyúlik vissza. Ugye én is a 80-as években voltam ugye 10 éves, és tulajdonképpen egy elég nagy hiány keletkezett úgymond gyerekkoromban. Nagyon érdekeltek az akkoriban megjelent számítógépek, de hát sajnos főleg itt Borsod megyében ez szinte elérhetetlen volt számunkra. Aztán természetesen a 80-as évek végén, 90-es évek elejében már én is hozzá tudtam jutni ilyen számítógéphez. Először azt hiszem egy Enterprise-hoz, majd Commodore 64-hez, de aztán ez gyorsan túllendült, és itt én azt gondolom, hogy maradt is egy űr szerintem magában az én életemben is. Aztán későbbiekben, mikor már lehetőség nyílt arra, hogy én egy ilyen számítógépekhez hozzá tudjak jutni, akkor úgy gondoltam, hogy miért ne próbáljuk ki ezeket a számítógépeket, nézzük meg, hogy amit gyerekkorban nem tudtam ugye kipróbálni, azt most már meg tudom tenni, és ki tudom próbálni, hogy milyenek is voltak ezek a gépek. És természetesen ugye a műszaki érdeklődésemnek következtében az is előfordult, hogy ilyen régi számítógépekhez csak úgy tudok hozzájutni, hogy üzemképtelen állapotban van, vagy nagyon-nagyon rossz állapotban van. És úgy gondoltam, hogy akkor ezeket a gépeket megpróbáljuk megjavítani. És ha már megjavítjuk ezeket a gépeket, vagy megnézzük, hogy milyenek voltak ezek a gépek, akkor úgy gondolom, hogy erről érdemes készíteni egy magyar nyelvű bemutatót, magyar nyelvű videót, és talán ezzel a fiatalabb korosztálynak is tudok valamilyen segítséget nyújtani, mert a fiatalabbakat is, akit érdekel a számítógép informatika történelem, azoknak is egy nagyon jó témát tudok adni. Aztán az idősebb korosztálynak, vagy a mi korosztályunknak pedig egy nosztalgikus hangulatot tudunk talán ezekkel a videókkal idézni, vagy létrehozni. Ahogy a felvezetésben már említettem, az utóbbi időben az 1581-es replika kapcsán találhattak rá sokan. Mielőtt azonban erre rátérnénk, azért említsük meg, hogy nem ez az első ilyen projekted. Volt itt már Miki 80, Homelab, Apple 1 építés. Hát én itt valamiféle fétist érzek a háttérben. Ez neked ilyen kihívás? Hát most, mint az előzőkben említettem ugye magát ezt a retro számítógépes érdeklődést, hogy honnan is ered. Ugye ugyanennek köszönhetően, mikor az ember megpróbál beszerezni ilyen számítógépeket, akkor ugye sajnos azzal is szembesülnie kell, hogy bizonyos típusokat nagyon-nagyon nehéz beszerezni, illetve a ritkaságoknak köszönhetően ezeknek a típusoknak az ára rendkívül magas lett. Ugye ilyenkor két választása van az embernek, vagy összeszorítja a fogát és megnézi, hogy mennyi van a tálcájában, és megnézi a lehetőségeit, vagy választja azt a lehetőséget, és amit én nagyon sokszor meglépek, hogyha megfelelő dokumentációval rendelkezik egy adott számítógép, megvannak azok a szükséges eszközök hozzá, amikkel ezeket a gépeket esetleg újra lehet kreálni, akkor egyfelől kiélem azt a javításos, vagy azt az építési örömöt is, amit én egyébként érzek ezeknek az építése során. Mellette pedig újra alkotok egy olyan gépet, amit egyébként valószínűleg hozzá sem tudnék jutni. Például itt egy Apple 1-et, hogyha említünk, ugye egy eredeti Apple 1-nek az ára az akár több 100 millió forint is lehet. Ugye gyakorlatilag én azt gondolom, hogy szinte egyikünk sem engedhetné meg magának, illetve még ha megengedhetné sem, tudna ilyen géphez hozzájutni. És ugye magam emiatt a beszerezhetetlenség miatt úgy gondolom, hogy ha meg tudom oldani azt, hogy egy ilyen gépet, vagy egy ilyen eszközt újra tudok építeni, és meg tudom nézni úgy a működését, és úgy ki tudom próbálni ezeket a gépeket, akkor én azt gondolom, hogy ez egy rendkívül jó dolog, és hát én nekem egy külön örömet jelent az, amikor egy ilyen gépet látok úgy, még hogyha replika formájában is, hogyha sikerül egy ilyen gépet úgymond feléleszteni, ez egy nagyon nagy öröm tud lenni. Azt megtudhatjuk, hogy milyen replika van még a bakancs listában? Igen. Jelenleg is van olyan replika, aminek az építése folyamatban van, ez egy csehszlovák Ondra számítógépnek a replikája. Ez nem teljesen az én ötletem volt, és nem is egyedül építem, nem is egy darabban építjük. Sajnos most itt ennél van egy pici kis megakadás. Ilyenek természetesen elő szoktak fordulni, de majd valószínűleg ez is megoldódik. Aztán
Van még ötletem például a Homelab vonalon is, ugye fölmerült a Homelab 2 Aircomp replika megépítése is, ez is tervben van, valószínűleg ebből is majd a jövőben várható, hogy készülni fog replika. Aztán más magyar számítógép vonatkozásában itt például a Primo esetén is merült föl olyan ötlet, hogy építsek egy újabb Primót, és itt nem arra gondolok, hogy egy teljes Primo replikát építek, hanem picit átgondolt Primo változatot, kibővítve egy-két olyan dologgal, ami esetleg az eredeti Primóban nem volt megtalálható, illetve némileg átgondolva az eredeti Primónak az áramköreit, viszont például mondjuk egy eredeti Primo házban, majd ezt meglátjuk, ezt majd a jövő fogja természetesen eldönteni. Aztán ugye nyilvánvalóan, hogy merülnek föl egyéb más 8 bites korszakból van megtalálható számítógépek, valószínűleg ezek közül, hogyha olyan dokumentációval ellátottat sikerül találni, és úgy gondolom, hogy érdemes megépíteni, bizonyára meg fogom tenni. Ezen túlmenően vannak még olyan tervek, hogy egyéb különböző hardware elemeket is készítek ilyen számítógépekhez, például Enterprise 128-hoz is van tervben, illetve már készülőben van egy floppy meghajtó, egy külső floppy meghajtó. Ugye ezeknek a dokumentációi egyébként elérhetőek, ezekből én egy olyat próbálok egyébként majd valószínűleg kreálni, ami egészen könnyen esetleg után megépíthető mondjuk egy ilyen drive. És hát természetesen még ezen kívül jó pár olyan hardware lehetőség van, ami majd a csatornán megjelenhet, de hát ez majd a jövőben meg fogjuk látni, hogy hogyan is fog ez alakulni. Akkor most térjünk rá az 1581-re. Nekem életemben egyetlen egyszer sikerült a közelébe férkőznöm, de akkor sajnos lecsúsztam róla. Pedig akkoriban a 90-es években a félkaromat odaadtam volna érte. Ugyebár ez volt a Commodore-nak az egyik utolsó, hanem az utolsó fejlesztése, amit 8 bites gépekhez készített. Segítségével az Amigához hasonlóan 3,5 szoros lemezeket használhattunk volna adattárolásra. Az adattárolást azt kiemelném, ugyanis tényleg arról van szó, hogy ennek a szoftveres támogatottsága az akkor jelenlévő programokhoz nem volt éppenséggel túl rózsás. Pedig lehetett volna ez egy komoly előrelépés a hajlékony lemezek után, de hát ez akkor történhetett volna meg, ha elterjed. Vagy csak nálunk nem volt ez ennyire ismert? Mennyire ritka egyáltalán egy ilyen eszköz? Nos igen, ez egy érdekes téma, hogyha az ember ezt megvizsgálja, akkor valóban így van, ahogy ezt elmondtad. Tehát igazából én azt gondolom, hogy már abban a korban, amikor az 1581-es floppy meghajtó előjött a Commodore-tól, akkor ez a téma már valahol ilyen lejárt lemezként jelent meg, és szerintem ennek is köszönhető, hogy annyira nem gyakori. Persze emellé azt is azért meg kell jegyezni, hogy ez lehet, hogy csak nálunk van így, hogyha az ember azért felmegy mondjuk a különböző hirdetési portálokra, külföldi hirdetés, például az eBay-re, akkor azért rendre lehet találni, ha rendkívül drágán is, de azért rendre lehet találni 1581-es floppy meghajtót. Nekem az a véleményem, hogy ugye nálunk mi Magyarországon egy körülbelül 4-5-6 éves késéssel jutottak el ide a különböző eszközök hozzánk, és ugye mivel ez a floppy meghajtó azért már a 80-as évek végén jött ki Amerikában is, ezért azért azt meg kell jegyezni, hogy ugye ez a késés az azt is jelentette, hogy gyakorlatilag mire hozzánk jutott, ez már belecsúszott a PC-s érába, illetve itt már a különböző felhasználók a PC irányába kezdtek el kutakodni. Szerintem ennek is köszönhető, hogy Magyarországon ez nagyon-nagyon ritka, olyannyira, hogy én nagyon sok felhasználóval beszéltem, aki nem is nagyon hallott még az 1581-ről, nem hogy birtokolt volna, vagy látott volna. Vagy hogyha hallott is, csak valami nagyon-nagyon halvány információi vannak ezzel kapcsolatban. Én úgy gondolom, hogy ennek is köszönhető a ritkaság. Ugye nálunk Magyarországon ugye jellemzően a Commodore-nál ugye a Commodore 64 volt ugye a meghatározó, az iskolákban ugye a Commodore 16, illetve a Commodore Plus 4, de az otthonokban én azt gondolom, hogy a vasfüggöny lebontása után ugye az Ausztriába történő bevásárló turizmus következtében beáramló Commodore 64-ek mellett ugye a népszerű floppy meghajtó az 1541, jellemzően az 1541-2 volt már akkor, és ugye a Commodore C64C, és itt igazából az 1581 én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon kevés jutott be hozzánk, és emiatt én azt gondolom, hogy emiatt valóban nagyon-nagyon kevés van ebből a meghajtóból.
Te hogyan találkoztál vele? Esetleg te is a beszerezhetetlensége miatt kezdtél az építésébe? Hát igen, pontosan így, ahogy mondod. Igazából nekem is nagyon szegényesek voltak az információim ezzel kapcsolatban. Ugye jellemzően én is a 1541-es floppy meghajtóval foglalkoztam, nekem is ez volt annak idején. Ismert volt ugye számomra az 1571-es floppy meghajtó, illetve tudtam, hogy van egy-két különlegesebb típus, és végül is így került képbe nálam is ugye az 1581. Nyilván én is utána néztem és megpróbáltam először eredeti példányt beszerezni. Egyébként a legtöbb géppel általában én is ezt próbálom megtenni, megpróbálunk beszerezni akár egy üzemképtelen eredeti példányt is, és akkor ezt esetleg megjavítani. De sajnos szembesülnöm kellett nekem is azzal a ténnyel, hogy Magyarországon ez szinte beszerezhetetlen. Külföldi portálokon pedig olyan számomra irreálisan magas árat kérnek ezekért a meghajtókért, hogy gyakorlatilag ez egy az egyben nem volt választási lehetőség számomra. Aztán ugye, mikor tanulmányoztam ezeknek a meghajtóknak a felépítését, akkor tulajdonképpen született meg az ötlet, hogy mi lenne akkor, hogyha ezt nem megvásárolnánk, hanem megpróbálnánk újraépíteni. Retros körökben rendszeres kérdés szokott lenni, hogy milyen hardvernek kellett ezért meghalnia. Gondolok itt például a hangcsipje miatt kibelezett C64-ekre. Volt olyan alkatrész, amit már nem, vagy csak nagyon nehezen lehetett beszerezni? Nos igen, ez egy szomorú kérdés egyben egyébként. Tehát sajnos ugye azt is tudnunk kell, hogy ezek főleg a Commodore-ra jellemző, ugye, hogy olyan alkatrészeket használnak ezekben az eszközökben, ugye amik saját fejlesztésű integrált áramkörök voltak, és ugye amikor az ember egy ilyen új hardware vagy egy replika fejlesztésébe fog, akkor szinte azonnal szembesülni fog azzal a ténnyel, hogy ezekhez bizonyos alkatrészeket csak úgy lehet beszerezni, hogyha valamilyen más eszközt ugye szét kell bontani. Ugye ennek a floppy meghajtónak igazából ilyen téren egyetlen egy alkatrésze van, amihez valamilyen más Commodore eszköz szét kell szedni, ez pedig a CIA IC-je, ugye ez a sorosvonali kezelő IC-je. Igazából ugye ennek az integrált áramkörnek van egy csatoló funkciója, ugye erre mindenféleképpen szükségünk van. Ugye ez az integrált áramkör egyébként megtalálható a Commodore 64-ben, ugye 6526 néven található benne. Ugye 2 darab is van egy Commodore 64-ben, illetve ugye ilyen CIA IC található az Amigákban is, ugye a 8520A, 8520PD. Ugye szerencsére ez a floppy meghajtó bármelyik CIA IC-vel képes működni, tehát igazából nincsen nem válogatós ilyen téren, de sajnos ugye ez azt jelenti, hogy vagy egy Commodore 64-nek, vagy valamilyen Amigának, vagy valamilyen más olyan eszköznek egyébként, amiben esetleg ilyet fellelünk, annak sajnos bontásra kell, hogy kerüljön. Én ezt nagyon nem szeretem, tehát ugye én nagyon nem szeretem a számítógépeket szétbontani, ezt el is tudom mondani, hogy igazából én nem is bontottam szét egyetlen egy eszközt. Nekem nincs szívem hozzá, hogy szétszedjek főleg egy működő eszközt. Sajnos én nálam az áll, hogy ha hozzám kerül egy bontásra szánt, alkatrésznek szánt gép, én még azt is megpróbálom megmenteni. És ugye sajnos ez egy probléma. Ugye ezeket az integrált áramköröket azért szerencsére külföldről sikerült beszerezni, külföldön bontották szét őket, külföldön szétbontott eszközökből. Ha jól emlékszem, ami nekem készletem van hozzá, meg amit sikerült vásárolni, ezek mind Amigákból származnak. A felhasznált PC-s meghajtókról mit kell tudnunk? Ezek DD-s vagy HD-s meghajtók? Milyen nehéz egy ilyet ma beszerezni? Hát szerencsére maga a floppy meghajtó ilyen téren, mint beszerzés, ez nem probléma. Tehát ugye rengeteg PC bontó van az országban, nagyon sok helyen. Szerintem minden nagyobb városban lehet találni olyan számítógépes üzletet, vagy valamilyen számítógépes vállalkozást, aki azzal foglalkozik, hogy ilyen gépeket bontson szét. És szerencsére ugye PC floppy meghajtót azért ilyen helyekről lehet vásárolni. Tehát ugye ezzel igazából nincs gond. A kérdésedre válaszol, ezek teljesen normál PC 144-es floppy meghajtók, tehát ezek HD floppy meghajtók. Ezeknek a floppiknak nincsen semmi problémája a DD-s lemezeknek a kezelésével, tehát szerencsére itt a floppy meghajtóknál ilyen téren nincs probléma, és a beszerezhetőséggel is szerencsére annyira nagy gond nincs. Én azt gondolom, hogy egy ilyen PC floppy meghajtót Magyarországon ilyen 1-2 ezer forintért meg lehet vásárolni. Egyébként a konkrét típust is egyébként, ami ebben a floppy meghajtókban dolgozik, ezeket eBay-en is akár ilyen 6-7 ezer forintért, maximum 6-7 ezer forintért ugye beszerezhetők, és ugye ezeket is lehet használni, de természetesen ugye az eredeti floppy meghajtót is be lehet hozzá még szerezni, ha bár itt azért felmerül az a probléma,
probléma, hogy ezek a floppy meghajtók, amik ugye az Amigákban voltak, ugye az Amigás körökben is ismert probléma, ugye a floppy meghajtóknak a halála, hogy mennyire jók azok a flopik, amiket esetleg bontásból az ember Amigák bontásából tud beszerezni. A videódban említetted, hogy a beszerezhető EPROM-ok miatt egy váltható GIFI DOS-szal és eredeti DOS-szal rendelkező változat megépítése igazániból csak egy kapcsoló kérdése. Készült végül ilyen verzió? Igen, készült. Ugye a második verziója ennek az alaplapnak, ugye, ami készült, a második verziós alaplapja, ez már úgy lett kiépítve, hogy ezen az alaplapon kiépítést kapott ez a lehetőség. Ez tulajdonképpen csak annyi, hogy egy nagyobb méretű EPROM-ot helyezünk magába a meghajtóba, és majd az EPROM-nak a címzését tudjuk átállítani ezzel a kapcsolóval. Egyébként az első szériás alaplapon is megoldható ez, ugyanúgy, mint az eredeti floppy meghajtóban, csak ugye ott némi barkácsolás szükséges, ugye ki kell hajtani az IC-nek a lábát, és ugye arra kell egy kapcsolót kötni, de készült ebből igen, és igen, megoldható. Azt azért tudni kell természetesen, hogy ugye a GIFI DOS az nem teljesen ingyenes, tehát ugye ezt nem lehet ingyenesen beszerezni, tehát ennek licensze van, viszont a lehetőség megvan, tehát ugye, ha valaki rendelkezik ilyen licenszel, ez minden további nélkül beégethető az EPROM-ba, és innentől kezdve működik GIFI DOS-sal, illetve maga az eredeti EPROM tartalommal is, tehát teljesen működőképes maga a floppy meghajtó. Arra most nem kérnélek, hogy az építést részletezd. Aki erre kíváncsi, annak mindenképp ajánlom, hogy látogassa meg a YouTube csatornádat, ott aztán lépésről lépésre végignézheti, hogy egy ilyen PC-s meghajtóból és a megfelelő vezérlő elektronikával hogyan lesz egy működőképes 1581-es replika. Az viszont érdekelne, hogy az utódokat ismered-e, a CMD által gyártott FD2000-et, illetve az FD4000-et. Ezek 2001-ig megvásárolható hardverek voltak. Igen, ismerem őket, ismerem ezt a két meghajtót, de sajnos még a két kezem közé egyetlen ilyen meghajtó sem került. Ami ismeretem van, az ugye az internetről, illetve a különböző dokumentációkból származik. Ugye azt azért tudni kell ezekről a meghajtókról, hogy ugyan ezekben a meghajtókban már nagyon-nagyon speciális Commodore integrált áramkör nincs, viszont ezeknek a meghajtóknak teljesen zárt a hardvere, tehát semmilyen olyan dokumentációt nem tudok, vagy én nekem nincsen tudomásom róla, amiből akár felismerülhetne az, hogy egy ilyen meghajtót újraépítsünk. Gondolok itt arra, hogy nincsen meg az a technikai háttér, nincsenek meg különböző ROM-mentések, a különböző kapcsolási rajzok, illetve egyéb technikai dokumentációk, ami alapján egyáltalán el is lehetne indulni. Egy ilyen floppy meghajtót, egy FD2000 vagy 4000-esnek az újraépítéséhez mindenféleképpen legalább az kellene, hogy a kezem közé kapjak mondjuk egy eredeti példányt, és ugye ezt meg kellene ugye vizsgálni, felülvizsgálni, és sajnos ugye itt jön az a nagyon komoly dolog, ugye az a különböző visszafejtési munkák, amivel úgymond szét kell bontani egy ilyen meghajtót, és ugye ennek a szétbontásával lehetne föltérképezni, hogy egyáltalán ezt a meghajtót van-e lehetőség arra, hogy újraépítsünk. Én úgy gondolom, hogy ezekből tényleg nagyon-nagyon kevés példány maradt fönt. Sajnos ezekből replikát építeni úgy gondolom, hogy rendkívül nagy kihívás lenne, és szerintem nem is biztos, hogy sikerülne ebből épkézláb replikát. Olyan replikát építeni, amit többszörösen is lehetne esetleg reprodukálni. A videódban említetted, hogy a 3D nyomtatott háznak több változata is készült. Illetve, hogy a PC meghajtókból többet is ki kellett próbálnod, mert nem mindegyik volt megfelelő a feladatra. Ezek gondolom sok időt elvettek, és bizonyára sok bosszúságot is okoztak, de ezek voltak a legkomolyabb problémák a fejlesztés során? Hogyha most valaki belevágna egy sajátba, akkor mire készüljön, mire figyeljen leginkább? Nos igen, készült kétféle ház, illetve nem. Tehát ugye maga a készüléknek a burkolata, illetve maga a ház az egyetlen egyféle módon van elkészítve, tehát mindegyik készülékhez ugyanaz a burkolata. Itt úgy van kialakítva maga a készülékház, hogy a különböző típusú, igazából kétféle típusú floppy meghajtóhoz egy belső konzol van kialakítva, és az a belső konzolt kell olyan típusút készíteni hozzá, ami az adott floppy meghajtóhoz illeszkedik. Ezzel gyakorlatilag ugyanazt a burkolatot tudjuk használni az eredeti Canon Drive-hoz, illetve az utólag beépített Samsung floppy drive-okhoz is. És akkor itt el is mondtam ugye, hogy milyen PC-s floppy volt. Ugye igen, ezt elmondtam a videómban is, hogy ez egy nehéz
pillanat volt, vagy ez egy nehézséget okozott. Ugye azt tudni kell, hogy ezekben az eszközökben ugye az eredeti Amigás floppy meghajtók vannak. Ugye az Amigás körökben ez ugye egy ismert probléma, hogy ugye a PC-s flopikat ugyan üzembe lehet helyezni magán az Amigában, de ugye át kell alakítani. Ugye ez azért van, mert a PC-s flopiknak a csatlakozó felülete nem egészen sugárkompatibilis, míg az Amigákhoz lévő meghajtókban olyan meghajtó szükséges. Ezt viszonylag könnyen meg lehet általában szinte az összes PC floppyban oldani, és ugye ez volt egy nagy nehézség, ugyanis én is ezzel próbálkoztam első körben, és ugye ez egy problémát is okozott, mert nem akart működni az első floppy meghajtókkal, és az érdekességhez hozzátartozik, hogy ugye amíg az Amigákban ezek az átalakító flopik hibátlanul tették a dolgukat, addig az 1581-ben sajnos nem voltak hajlandók működni, úgyhogy egy jó pár típus ki kellett próbálnom, miután kiderült, hogy a Samsungnak van egy olyan típusa, ami minden további nélkül működik, és ezzel hibátlanul teszi a dolgát az 1581. Szerencsére nincs is ezzel probléma, tehát egész könnyen beszerezhető ez a Samsung floppy meghajtó, úgyhogy én ígértem is a videómban, hogy majd megpróbálok más típust is egyébként felhajtani. Megpróbáltam egyébként időközben, én nem tudom, tehát körülbelül 6-7 féle gyártmányt kipróbáltam, és egyik sem működik az 1581-jel, kivéve ezt a Samsungot, de ez nekünk tökéletesen jó, mert ugye ezeket a floppy meghajtókat szerencsére nagyon nagy számban szerelték be PC-kbe, így ezeknek a felelhetősége nem okoz problémát. Ugye az építéssel kapcsolatban mik okoztak nehézséget? Ugye talán az egyik legnagyobb nehézség az volt, hogy nem volt eredeti floppy meghajtó az fejlesztés során a kezem között. Tehát ezt az 1581-es floppy meghajtót én úgy fejlesztettem ki, ezt a replikát, hogy nem volt a kezem között egyáltalán egy pillanatra sem eredeti floppy meghajtó, olyannyira, hogy én máig nem fogtam a kezemben 1581-es floppy meghajtót eredetit. És fölmerült a kérdés, hogy akkor hogy sikerült mégis ezt a replikát megépíteni? Hát ugye úgy, hogy például a doboz tervezés volt ilyen szemszögből egy nagyobb kihívás. Ugye az eredeti befoglaló méretei azért ez köztudomásúak, tehát ez ugye utolérhető információ, ez megvolt, és különböző fotók alapján, videók alapján, különböző arányosítással, ugye az eredeti befoglaló méretekhez történő arányosítással lettek fölvéve és meghatározva a különböző méretek, és ezek alapján terveztem meg a készüléknek a házát. Ugyanígy készült el a nyomtatott áramköri lap is, ugye a nyomtatott áramköri lapnak a fóliázata, az eredeti fóliázata nem volt számomra elérhető. A kapcsolási rajz a szerencsére igen, a kapcsolási rajz az ugye a gyári dokumentációban elérhető, illetve a gyári dokumentációban az alkatrészek elhelyezkedése a magán a nyomtatott áramköri lapon is megtalálható, és ennek megfelelően tulajdonképpen a nyomtatott áramköri lapot is ki lehetett alakítani úgy, hogy egy nagyon-nagyon nagy hasonlóságot mutat az eredeti nyomtatott áramköri laphoz. Hát, hogyha valaki ilyet szeretné építeni magának otthon, én azt gondolom, hogy az első dolog az legyen, hogy próbálja meg az alkatrészeket beszerezni. Én azt gondolom, hogy nem lehetetlen feladat, tehát még a CIC-t is be lehet szerezni, ugye össze kell szedni, van még benne egy-két speciálisabb alkatrész, ilyen különböző szűrők, illetve kvarcoszcillátor, aminek esetleg egy picit nehézkesebb lehet a beszerzése, de nem lehetetlen egyik sem. Aztán természetesen, ugye, hogyha megvannak ezek az alkatrészek, akkor ezeknek az összeépítése tulajdonképpen én azt gondolom, hogy annyira nem nehéz. Szerencsére maga a meghajtó annyira nem érzékeny az alkatrészekre a tapasztalataim szerint, tehát elég széles spektrumban működik különböző típusokkal. Hát aki ebben a témában úgy ismerettsége van, az ugye, vagy ismert számára ezek a témák, ugye a különböző típusú logikai integrált áramköröknek nem érzékeny egyáltalán, tehát minden szériával teljesen jól tud működni. Én azt gondolom, hogy egyébként így utólag visszagondolva tulajdonképpen annyira nagyon nagy nehézség nem volt az építése, inkább csak azt gondolom, hogy az volt a kihívás, hogy nem volt a kezem között eredeti meghajtó, és ugye ennek a hiányában azért ez így egy picit nehezebb volt a kelleténél. Pár hirdetés erejéig láthattuk, hogy az eddig elkészült példányokból egy-két darab kikerült gyűjtők kezébe. Most bizonyára sokaknak felcsillan a szeme, hogy egy ilyen ritkaságnak, ha csak a remake-je is, de talán elérhető közelségbe kerülhet általad. Válasz további drive-ok építését? Hogyha igen, akkor mégis milyen árral számoljon, aki szeretné veled fölvenni a kapcsolatot? Nos igen,
ha jól emlékszem, 2 darab ment ki hirdetésben, tehát 2 darab meghajtót hirdettem meg eladásra, és nagyon gyorsan el is kelt mind a 2 meghajtó. Azt azért tudni kell, hogy ettől több készült, tehát többen megkerestek már úgymond privátban, tehát többen megkerestek már ezzel a kapcsolatban, és amint lehetőségem volt ezeknek az úriembereknek, aki ezt komolyan is gondolta a vásárlást, azoknak készítettem is ilyet. Ugye a videómban elmondtam, hogy ennek a 1581-esnek a gyártása vagy a készítése azért eléggé korlátozott. Egy az, hogy elég sok időben telik összeépíteni egy ilyen meghajtót, illetve hát az alkatrész után pótlás ugye akadozik elég erőteljesen, illetve hát maga például a CAIC-nek a beszerzésével ugye problémák lehetnek. Ugye emiatt el is mondtam, hogy én úgy terveztem, hogy egy pár példányt gyártok belőle, vagy készítek belőle. Most azt tudom mondani, hogy van még alkatrész hozzá, tehát még lehet belőle gyártatni, vagy tudok vállalni egyébként ilyennek a replikának a készítését. Nyilván várni kell, tehát ez nem történik már a hónapra, egy pár hét időtartam kell azért egy ilyen replikának a legyártására, hiszen én nem csak ezzel foglalkozom, mint ezt a videó elején már elmondtam. Megkérdezted az árát, én azt gondolom a videómban én ezt kifejtettem, hogy hogyan tevődik össze az ára. Lehet, hogy első hallásra egyébként ennek az értéke, ami körülbelül a korommal megegyező ezres nagyságrend, tehát ez körülbelül egy ilyen 50 000 forintra tehető ennek a floppy meghajtónak az értéke. Én a videómban kifejtettem ezt, hogy miből is áll ez össze. Hát sajnos ugye az alkatrészek, maga a 3D nyomtatott ház, a különböző egyéb alkatrészeknek a beszerzése, maga az alkatrész költsége viszonylag magas ennek az eszköznek. Aztán természetesen ugye ezeket a floppy meghajtókat én nem csak úgy szoktam átadni, semmilyen olyan remake terméket, amit én legyártottam, én nem szeretem csak úgy, hogy odadom, hanem ez tényleg egy tartozékokkal felszerelve dobozban, tehát tényleg egy olyan úgymond körítéssel kapja meg az új tulajdonos, hogy ezt valójában a használatot segítse neki, illetve megfelelő minőségű tárolást is biztosítson neki. Tehát, hogyha valakinek erre igénye van, természetesen megkereshet. Nyilvánvalóan, mint mondtam, erre várakozni kell, és körülbelül ezek a lehetőségek, én azt gondolom, amiket tudok itt nyújtani számotokra. Szerintem a videódban részletezett árkategória, ez teljesen érthető. Hogyha valaki szeretné felvenni veled a kapcsolatot, akkor az interjú végén megtalálja majd az elérhetőségedet. Azt megtudhatjuk, hogy most mind dolgozol? A csatornádon milyen videók várhatók? Hát igen, ez egy érdekes kérdés, hogy milyen videók várhatók a csatornán, mert sokszor még én sem tudom megmondani. Az igazság, hogy nagyon-nagyon széles ugye a csatornán a témakör. És igazából azért itt a napi életnek a változásai sokszor befolyásolják, hogy éppen mi kerül ki a csatornára. Nem is kifejezetten azt, hogy éppen mihez van kedve, mit csinálok, hanem igazából, hogy hogyan alakul az embernek az élete. Vannak természetesen, mint projektek, mint már azt az előzőekben mondtam, ugye vannak replika tervezési projektek. Most én azt gondolom, hogy a 3D nyomtatós videókból is ment ki egy pár darab, még szerintem most itt az interjú felvétele kor is szerintem fog kimenni. Aztán természetesen ugye a különböző retro számítógépes videók azok folyamatosan fognak jönni. Hát nagyon-nagyon sok retro számítógép van itt még nekem egyébként, amit úgymond fel kell újítani, restaurálni kell, be kell őket vizsgálni, javítani kell. Itt tudnék sorolni nagyon-nagyon sok típust, ilyen kurrensebb típusokat, Commodore 128D, Acorn számítógép van, Philips MSX gép is található, több Enterprise van, azt hiszem talán valamelyik videóban mutattam is ezeket, hogy nagyon-nagyon romos állapotban vannak, és nagyon sok Commodore-ok, tehát nagyon sok Commodore számítógép van, ugye ezekből bizonyára még rengeteg videó fog kimenni, meg hát ugye az éppen folyamatban lévő projektekről is természetesen majd készülnek a videók. Nagyon szépen köszönöm a válaszaidat, rendkívül jó volt belekukkantani így egy ilyen projektbe, egy ilyen fejlesztésbe, illetve nagyon remélem, hogy a jövőben még tudunk beszélgetni, leginkább személyesen más hasonló munkáit kapcsán. Hát én is köszönöm magát a felkérést erre az interjúra, és hát én is remélem, hogy nem csak így a digitális világban, tehát nem csak ebben az online világban tudunk majd találkozni, hanem talán majd valamikor személyesen is lehetőség nyílik majd erre. Veled is, meg ugye a nézőkkel is, meg akik ebben a témában érdekeltek. Én azt gondolom, hogy bizonyára nagyon érdekes beszélgetések lehetnek. Úgyhogy én megköszönöm
ezt a figyelmet, és így el is köszönök tőletek. Sziasztok!